Na nézzük. Hogy folytatódik. Nem, előbb beszélgetünk Thorral. Na nézzük. Damn right. Lots for me to explain. But not here. The night's got ears. We can have our talk in your head. You have a room there, right? How do you know? Ő is tud betudrakni a Mindplace-embe? Nagyapád vagyok, hogy ne tudnám, hogy van. Paszi, nézd meg, már beszélgethetünk vele. You know about my Mindplace? How is that possible? We all have the power. Find the truth. Damn right I do. Odin already told you you're a seer. You can gaze into their heads, see the truth. Akkor azért van ilyen fasz a képessége, meg azért tudta kitalálni a csaj, hogy mi van az emberek fejében, mert eleve van egy ilyen képessége. Az Andersonoknak van egy ilyen képessége, azért tudják, ez egy családi vonás. Csak emlékszem, hogy az elején, a játék elején nem értettük, hogy tudja kitalálni a csaj, hogy mi van az emberek fejében, de hát ezért. I have a power. Van bizony, van My bizony. mind place is more than I thought it was. This isn't my intuition. I'm seeing their thoughts. Is this why I know the truth about Logan? While everyone else forgot? You said you were my grandfather. Azt mondtad, a nagyapám vagy. Why wasn't I told about you? Miért nem You were part szóltak? of our fucked up family way before this horror story. I was a shitty fucking dad to Freya. Your mom didn't deserve that. Kibaszott szarapa voltam, nem érdemelte meg az anyád. Things were said and done. Not a day goes by I haven't regretted it. But that fucking father of yours didn't make things any easier. Az apád nem tette könnyűvé ezt az egész I dolgot. know Freya is gone. So Tudom, I hogy need to Freya apologize to már nincs you. közöttünk, szóval tőled kérek elnézést. I am sorry, Saga. I can see he's sorry. Mom said she didn't want anything to do with my grandfather. And that my father died before I could remember. It all matches. De ki lehet az apja? Thor and Odin are part of my family. Igen, most az érdekel. Mom wouldn't talk about my father. You knew him? Some doors are better left closed. Jobb, hogyha valami zárt ajtók mögött Your maradna. dad was a complicated bastard. Komplikált Always szemét thinking volt az too many apád. steps ahead. That's not how we work. There was trouble and then he was gone. Gond volt, aztán lelépett. I didn't handle it well. Nem fogadtam el Freya jól. didn't want anything to do with me after that. De Freya nem akarta, hogy bármit tegyek ezzel I kapcsolatban. can't blame her. I never knew my dad or my mom's family. Nem ismertem az apámat, So se many az broken relationships in anyám my past. családját. I won't lose mine. With Logan. With David. Most pont azt mondja, Csaj, hogy igyekszik nem elveszíteni az ő a kapcsolatát Logannel, meg a férjével, vagy Daviddel. You said you were a shitty father to my mom. Is that why she left? Freya never looked back. My girl was strong. Freya always thought our powers had a dangerous side. Odin and me did fuck with things that should not have been fucked with. Your mom had common sense. She raised you right. Kept you safe. Aha, hogy az Freya direkt nem beszélt nekünk ezekről a dolgokról, hogy ne is próbálkozzunk meg olyan dolgokat sem, amit nem kéne. Ők meg beleváztak ebbe, ugye a sötét erőt megismerték, meg ilyesmi. I wish she'd been more honest with me. At least towards the end. I have the clicker. Can I use it to save my daughter? An amp. Ő is Get úgy hívja, your hogy erősítő. guitar roaring and your drums crashing. Blow reality's eardrums. Just the light switch isn't enough. It's Tom's story we're dealing with, so he's got to be the one to rewrite it.
Tom sztoria, ami... He can flick that switch to bring the whole thing home, baby. Nem értem. Tom, meaning Wake. He needs to rewrite the story first. Miért mindig Thomas Zane-re hivatkoznak? Azt mondta most is Thor, hogy ez Tomnak a sztoria. Hogy ő az ő sztoriával lesz ez igazán erős, meg úgy lesz értelme ennek az egésznek. Nem értem. Fú, itt kibaszott sok minden van most. Miért lépett le anya? Thor miatt is. Voltak gondok a faterral. The man I'm drove away. The way Thor behaved? I'm surprised my mom hung around for as long as she did. Csoda, hogy eddig kitartott a muter Thor mellé. Soha nem beszélt anya a családról. És ezek még később terülnek. Jó. Egy kicsit itt is mentünk tovább. Na! Keressünk egy vizet, srácok! Aztán húzzunk innen. Nem is. Hol is van itt? Itt mintha lett volna, nem? Egy felmosó. Na ez az Korat-freak, de jó, hogy látlak, hogy te vagy az. Szóval valahogy át lehet írni a neved egyébként, mert Kovi is átírta a nevét, mert őt se ismerte fel senki. Aztán próbáld meg. És azon gondolkozom, hogy nem itt kint volt egy ilyen pont, vagy ez nem, az nagyon messze volt, ahol átjöttünk. The FBC is holding Wake at the sheriff's station. I need to make Agent Estevez understand. They have Wake and I have the clicker. We have to work together to stop this. Aha. Casey, do you read me, Casey? Menjünk visszafele akkor. Damn it. Where are you, Casey? He better be okay. Focus, Saga. Get to the station. To Wake. Amúgy... várjatok. Nem. Nem. Na, azt nem tudom, nem tudom, hogy hol kell izét váltani. Basz, kifőtt a 9 mm-es lőszerünk, az gond, amúgy. Itt jöttünk amúgy fel, ugye? Azt hiszem. Vagy nem? Kicsit szaggat a game. Várjátok már, hol jöttünk itt be? Keresném azt a rohadt vizet, ahol át tudunk menni, de amúgy lehet, hogy bolt itt bent valahol még pluszban. Most hirtelen nem ugrik be. Stationhöz kellene menjünk. Nem lőtték a hát mármint, hogy szétlőtték, de nem olyan vészes az. A rendőrségen lehet karaktert váltani, aha. Nem csak ott, mert itt is valahol. De jól néz ki, ez akkora köd van. Wow, na itt olyan FPS drop van. De az egy ködös erdő, ez hogy néz ki? Úristen! Hát ez olyan brutál. És itt erre. Itt. Itt. Quick save. És már megyünk is tovább. Switch reality.
Mi történt? Ó! Megtörtént, amitől féltem. A fene megeszi amúgy. Nézzük. Megyünk át a másik dimenzióba. Itt vagyunk, jó. Szóval, megyünk a... micsoda? Már elfejtettem a nevét. Parliament Tower, azaz. Oda kellene menjünk. Hála az ének, meg volt a mentése. Nem melegszik túl Stray-ol, hanem néztem már a hőfokokat, közben itt a vodnézőknek mondom, hogy itt voltak ilyen technikai gondok. Néztem már a hőfokokat, és egyáltalán nem melegszik túl. Egész egyszerűen tök random dolgoknál, tehát, hogy most épp LMV közben volt, de képzeld el, hogy például olyan is van, hogy egy YouTube videót nézek. És szimpla YouTube videót. És restart. És képzeljétek, hogy úgy fagy ki a gép, hogy fullos, olyan, mint a kék halált kapna, csak nincs kék halál. És van olyan, amikor annyira szétcseszi a gépemet, hogy úgy tud csak bebútolni, hogyha C-mos reszetelem az alaplapot. Tehát nagyon, valami nagyon nincs rendben a 4090-es sajnos, úgyhogy beteg szegény. Úgyhogy szerintem a hét vége, hogyha végigvittük az LMV-ket, akkor küldöm is vissza, aztán remélem, hogy hamar orvosolják nekem a gondot. Nem, ez nem driver hiba sajnos, Kovi. Azt is próbáltam már. Na! Go to hell! Return. Initiation 6. Na! Akkor most Alice-t kellene figyelmeztessük, hogy valami nagyon nem okés. Jól gondolom? Alice had turned the bathroom into a dark room. Milyen érdekes. Sötét szobában. Baletta. Fürdőszobából. Ezeket ki tudjuk venni? Na még annyit, mert látom, hogy itt megy a hardware fejtegetés a chatben. Tehát úgy képzeljétek, hogy most a 4090 egy teljesen másik gépben van, mint amiben elkezdődtek ezek a hibák. És ugyanazokat a hibákat hozza. Szóval, hogy más alaplap, más táp, más RAM, és ugyanaz. Tehát, hogy biztos, hogy a videokártyával van gond, ezt már kiszűrtem. Úgyhogy ezzel már túl vagyok, csak hogy ne pörögjetek rajta annyira. Na, de ezt meg tudtam nézni közelről, de hogy alapvetően itt nem látunk semmit, úgyhogy aztán mehetünk is tovább. Hol járok már a történetben? Magam sem tudom, hogy őszinte legyek. Hey Alice, everything good? Barry Wheeler. Barry! Itt van Barry! Tried to call but couldn't reach you. You are probably just deep in your creative process. If you call back and reach you... Nézd meg Barry! Továbbra is próbál marketingelni. Azt nézd meg. If you want me to help with anything business related to your exhibition, just say the word. Hogyha tudok bármiben segíteni, csak szólj. És ott vagyok. Hi Alice, sharks circling. A cápák köröznek körülöttünk. TV, vagy sorozatot, vagy filmet akarnak csinálni abból, vagy egy kibaszott videójátékot azzal kapcsolatban, ami Alannel történt. De ne aggódj, mindent kézben tartok. Join the cult. You are gonna think I've been replaced by an evil double, but I have just joined a cult, and I love it. Miért csatlakozott ő? Milyen szektához csatlakozott? Csak viccelek azzal kapcsolatban, hogy egy szekta. Valami olyasmi. Blessed Wellness Retreat. Ja, Istenem.
Azt mondja, Chester says, nem tudom ki ez a Chester amúgy. I'm lucky to have ended up here. That something bad would have happened to me if I would stay in New York. I believed him. I wasn't feeling great after everything that happened, especially after those FBC creepos wanted to chat with me. Akkor Barryt is megkereste az FBC, a kontrollosok, ezek szerint. Elmenekült New Yorkból. Hollywoodban van. De ez, várjátok, ez már 2 évvel ezelőtt. Ja, hogy 2 évvel ezelőtt írta, hogy elköltözik? Igen. 2 éve elköltözött Hollywoodba, csatlakozott egy blablabla. Akkor folyamatosan próbálta Barry tartani a kapcsolatot a Alice-szel. Amúgy tök jó, hogy legalább tőle is tudunk, nem? Hoppá. For months after Alan died, I didn't leave the apartment. Hónapokig ki sem mentem a lakásból, miután meghalt Alan. By the confusion, the shock, the guilt, the fear. I could barely get out of bed. Barry Wheeler started visiting. He even cooked me meals. Na, most pont Barryről beszél, hogy meglátogatta, főzött neki. Nem bírtam először nagyon elviselni Barryt, de aztán rájöttem, hogy egyik legjobb barát. Még azután is keresett, miután nyugatra költözött. Köszi srácok mindent, tényleg. Kösz, hogy itt vagytok. Ezek azok a fotók, amiket az ajtóból lő. Kurva, ez a Mr. Scratch nagyon basztatja. Alice's work had consumed the apartment. Her whole life. Az mi? Ez egy próbált egy kiállítást itt berendezni az apartmanban? Ez a 3-as tévé. Várjatok már. Itt valami sorrend is van. Ez volt az 1-es. Part 1. És akkor van valahol egy 2-es? Ez a 2-es? Igen. The Comeback. One morning, I saw a deer soar past my bedroom window. It was a balloon of some cartoon animal. And I looked out at the street below, and I saw a little girl crying. Like losing that balloon had just ended her whole world. It was the perfect image of the horror of caring. Uh-huh. And that's when I got myself out of bed. And I picked up my camera. Mondta, hogy egyik reggel úgy arra kelt, hogy egy őz repül el az ablaka előtt. Ami... What? Kinézett az ablakon, és látott egy síró kislányt, ugyanis elvesztette a lufiát. És ugye így szállt fel az ablak. Az ablakon. Szaga lett volna. És azt mondta, hogy ez volt neki a tökéletes kép arra, hogy milyen az, amikor valaki törődik valamivel. Vagy valakinek fontos valami. És ekkor ragadott fényképezőgépet. There was something in the dark. Volt valami a sötétben. Something I needed to see, to show. The more shadows I photographed and filmed, the more I felt like I was on the verge of a breakthrough. I submerged myself in it. I only went out at night. My search became obsessive, but I still had no idea what I was looking for. Szóval egész egyszerűen ilyen teljesen elragadtatta őt ez a sötétség, meg az árnyak világa, és éjszakánként járt ki a lakásból, és fotózgatott. There's
hidden behind ours. Van egy világ, egy rejtett világ a mi világunk között. Faces in the shadows. Fear of the dark is really just fear of what could be, that vast, paralyzing ocean. But photography can freeze reality in a snapshot, put a cage around the infinite and capture it. I need to prove those faces are really there. Be kell bizonyítanom, hogy ezek az árnyak tényleg léteznek. Ajaj. Itt van Mr. Scratch. Most már mi vagyunk. Ott van a spiráljtó. És a spiráljtó mögött van vék. The full manuscript of a novel. Return. Most találta meg a Returnnek a story about the dark presence escaping from the dark place, taking over Bright Falls. I couldn't remember writing it. I had not written it. I would never write this. Ezt tudjuk, hogy erre nem emlékszik. Scratch, a monster with my face. If this story came true, Scratch would get out, people would die. Destroying the manuscript, it wouldn't stop it from happening. I would have to fix it, edit it. I could not change the genre of the story. I'd have to work within the constraints set by Scratch. Get someone in the story to fight the darkness. Saga Anderson. I kept seeing her in my visions. She was already in Bright Falls, already involved, but she was not in Return. Not yet. De akkor várjál már, akkor ő próbálta lesatírozni a sztorit. It was almost impossible. It was taking too long. Srácok, akkor viszont eddig végig rosszul gondoltuk. Akkor ő írkált a tollal a sztorit. Ez kész. Hát ez kész. Ő írkált, tehát ő húzta le. Scratch stopped me before I could finish my edits to the manuscript. The memory of my edits was already fading. Terrible things would happen if the manuscript came true. Scratch was there, at Parliament Tower, undoing my work. He could use the story to escape. He could go after Alice. Aha, tehát megállította Scratch a módosításokat, lelőtte Alan-t, és most már egyszerűen nem emlékszünk rá, hogy pontosan mik voltak azok. És most pedig ott van a Parliament Towerben, keresi Alice-t. Bocsánat. Bazzeg, mit van? Aha, kell egy új sztori, ami a Scratch elé. Aha. Kell valami, amivel be tudjuk előzni Mr. Scratch-t. Mert hogy nehogy ő találja meg hamarabb Alice-t. That was a lie. Scratch wrote Return. I would pay Zane another visit. Aha. He had guided me to 2 murder sites. I needed a new one to get back to Parliament Tower. A new draft of initiation. De hogyha eddig átbaszott minket Thomas Zane, most miért ne tenne ugyanúgy? Mert azt mondta Zane, hogy Alan és ő írta, ketten írták a Return. De Mr. Scratch írta a Return-t. Art Praiko, vagy Pairko. Nézd, lehet, hogy van egy ilyen érzésed, hogy összevisszaság a sztori. Nekem azért nagyon sok minden kezd összeállni.
Vannak még részei persze, amit én sem nagyon értek, de azért kezd összeállni ez a sztori. Nem mondanám azt, hogy egyre összevisszaság, tehát nem egyre jobban összevisszaság, egész egyszerűen csak rohadtul komplex. Tényleg rohadtul komplex a sztori. Ki az a Scratch? Na, ez probléma, hogyha valaki ezt nem tudja. Hát Scratch a gonosz alter egója Alannek. Mr. Scratch. Itt van Dor. És tudjuk, hogy őnek is ilyen szuper képességei vannak, mert ő volt az, aki áthozta Thomas Zane-t. Nem Thomas Zane-t, hanem a sheriffet. A Quantum Break-es csávót ő hozta át. So let's get over with. Tell me, was this all fake? A show? No one said otherwise, Mr. Wake. It was to indulge you, but Who the Hawk? We can stop pretending now. Masks come off. Oh, I wouldn't go that far. I don't even think you know who's under your mask, but you know how to make things difficult for yourself. All these rules, endless, convoluted loops you insist on going through. You are so lucky, you know. Szerencsések There are vagyunk, so de many miért? people helping you. Armies of people. Myself. Your wife. Alice. I need to get to her. She's in danger. She is. Miattunk van veszélyben. And so is someone important to me, someone you pulled into this. You keep opening doors, peeking in, reaching through to get what you want, and that puts you in my path. I don't know what you're talking about. I have to go now. Maybe you will make it through this time. Talán ezúttal This sikerülni has gone fog. on long enough. This and our night springs, it was a nice distraction. It's time someone gave me a straight answer here. Mire keresi a választ? The next time we meet, the circumstances will be very different. And you would do well to return the favor by playing your part. Or stay out of my way, Mr. Wig. Hű, ez aztán egy komoly fenyegetés. Whatever you say. Ő lehet Szagának a faterja. Door, Zane. Hát, The én- masks were finally coming off. Was it a sign I was closer to escaping? I had no Nem time hiszem to waste. amúgy. De az biztos, hogy legközelebb, ha találkozunk vele, nagyon mérges lesz. El is volt így. Ezek a hangok, kész vagyok. Azért nem áll, ilyen loopba vagyunk most is. Here is the light at the end of the tunnel. Itt vagyok. Jumalauta, that held you close, Tom. Mutta onward, said the granny in the snow. When the panic is biggest, the help is also near. Door didn't seem happy to see me this time. Hearing the master is the root of wisdom. But don't Fearing the master is the root of wisdom. let the game get you down. He's playing his role. Maybe put him in your films, Tom, like you have put me. Sehän olisikin. Mi a faszról beszél? És miért Tomnak hív minket, amikor Ellen vagyunk? What films?
I'm a fan of your masterworks. Milyen film? There is Tom the Poet, my favorite, and Ötönö, ott van. famous one, of course. And is it true what I hear, that it's coming back to cinemas? Is there a bottom to this rumor? Ez miről beszél? Soha nem rendeztünk filmeket, és Tommal kapcsolatban mondták ugyanezt. Akkor basszus, létezik az, srácok, hogy Thomas Zane, Alan Wake és Mr. Scratch egy és ugyanaz az ember? Szerintetek létezik az, hogy minthogyha lenne 3 tudatunk, vagy 3-féle, nem tudom. I need to get back to my apartment. Can you help me? Well, plan is half done. You asked me to make sure you won't forget mikä se valokuva oli? The light pictures. The photos you artist wife took. Igen? They are waiting in the shoebox in the basement. What you leave behind, you find in front of you. Okay. Thanks, Adi. Find the shoebox in the basement. Ha megint a basementbe kell menjünk, utálom a pincéket, mindet utálom. Hogy is kell ide menni? Kimegyünk jobbra, jobbra. Itt vannak a feleségünknek a képei elvileg. The door wouldn't budge. Várjatok meg kicsit. De hát erről meg nem tudok. Erről be volt zárva. Most át kell menjünk a másik oldalról, hátra le tudunk menni? Shit. Erre? Vagy nem erre? Elfogyott. Elfogyott a cuccusunk. Az elemünk. Az elemvék. Most mentem egy kört. The door wouldn't open. Ne basszatok már fel. Kurvára mentem egy kört. Ja nem, ide akartam amúgy jönni, jó helyen vagyok, csak itt se lehet kimenni. Hova menjünk? Ez ide visszahoz. Lehet, hogy... Várjatok, hogy Jenny a takarítónál lehetett volna tovább menni. Tényleg, bazdmeg, ott van neki egy ilyen shortcut. Ó, baszki, meg elbasztam az összes elemet. Alan Wake. Ez Alan Wake, srácok, így. Igazatok van. Durván néznek ki ezek a alapok, meg mindig. Cső! Itt lesz a basement. Ma ott is vagyunk mi. Még nem?
Nem erre kellett volna jönni? Shit! De! Jöttön jön. Itt van a shoebox. De hol van akkor? Itt tudunk reality switchelni. Itt kimegyünk New Yorkba. To get to Parliament Tower, I needed to find a murder site. Zane would know where to find one. Look for Zane at the hotel. Ocean View Hotelbe kell menjünk. Inside this messy maze of blood trails I was chasing the cult through, I ran into the filmmaker, Thomas Zane, an esoteric bohemian with a hard-on for acts of cruelty performed in the name of occult nonsense. A director wants to control every aspect of the world in their films. Is a cult leader any different? Was Zane just another alias for Scratch? Hoppá! There was a rumor that lehet, hogy Wake and Zane had been Thomas working on Zane something together. Scratchnek az alias? Amúgy lehet. Truth out of Zane with whatever means necessary. És most amúgy vajon be lehet így futni a hotelbe, vagy ez így továbbra sem működik? Szarról nincs elemünk amúgy, azt azért hozzáteszem. Be lehetett jönni. Zane's room, 665, was upstairs. The elevator would take me there. 665-ös szoba. Jaj, bocsánat. Több ending is van, mert neked fontosak voltak azok a képek, amiket ott hagytam. Hát fassza bassza meg, akkor most nem tudom mit csináljak. De... hát... most már mindegy. Something told me Zane wouldn't be happy to see me this time. Most Zane-t egy kicsit megszorongatjuk. Hűha! Ez konkrét. Mi a fasz? Így szétvertettük. The second you try anything, I will shoot you in the head. Scratch wrote Return, not me. You're a fucking liar. You'd given up. You stopped writing. You said it was too dangerous, that we didn't deserve to get out. And then he showed up. Scratch. He promised to write. To get me the hell out of here. He was magnificent. A visionary. I mean, it was art. Akkor hazudott nekünk, mert tudta, hogy Mr. Scratch írja a második részt. Mert megígérte neki, hogy kiszabadítja. Took Return and left me behind. De amikor befejezte, fogta a Return-t és eltűnt. I know I fucked up. Tudom, hogy elbasztam. But you can still catch him. Még mindig elkaphatod. Hogy? Before he gets to your wife. And when you get to him, don't hesitate. Kill the bastard for what he did to us. There's a murder site in my cinema where my film Nightless Night is playing. Ez egy köcs.
I told you not to try anything! Jött nő! De a premierjére kell menni a moziba. Hát... próbáltam úgy átvenni a... Zane's film. Próbáltam úgy átvenni az irányítást. I had to find the movie theater Poet Cinema. The next murder site was there. Zane had created the film in tandem with Return to escape the dark place. Cut! Oh. Now that is drama. Mi a jó ég történik itt? Ez az egész, ez is meg volt minden meg van írva. Hát, de... Most... What the fuck? I had a million questions about Zane, but I had more pressing concerns. Akkor mégse halt meg. Ez kész. Tomi, Rácz Mihály, Geek Life, nagyon szépen köszi még egyszer. Oké, akkor a moziba kell menjünk. I could see the searchlight belt. Had I chosen to pursue the cult, or had they chosen me for some unknowable purpose? To be a demon, to sort the clues based on my interpretation, to change that which I observed. It was all a play. Shadows on the wall of the cave, an echo of the true events that happened somewhere else. Was I there to watch the shadows, or was I a shadow too? In a performance set up for someone else. A végén a 666-os szám villant fel amúgy, amiben ugye tudjuk, hogy hát a Zane-nek? Scratchnek volt a szobája. Menjünk végig vissza, nézzük meg a 666-os szobát. Nem tudom, hogy meg tudjuk-e nézni amúgy. Hogyha ennyire érdekel titeket, nézzük meg. Hogy ki van adjon valami info. Ez igaz. Hát a 665-ös szobában mi voltunk? Nem 666-os jött elő? Én szerintem a 666-os volt. Közben nem tudom hirtelen hol is van az. Hát most hol vagyunk amúgy? Oké, én erre nem akarok jönni. No. 665 volt? Akkor mindegy. Na hát akkor Isten igazából abban a szobában jöttünk ki. Akkor megyünk le.
Puti van. Szóval itt meg a searchlightokat kell nézni, ami ott van. Ott van a mozi. Több mint valószínű, hogy ott van a mozi. Nagyon nagy bajban vagyunk, nincsen semmilyen lőszerünk, semmink, Isten igazából. Soti lőszerünk van, mentek egyet. Hát ide... Hát... Flare gun, mondjuk van jó sok lőszerünk. Az menő. Basz meg! Puti van. Ezek nagyon sokan vannak, srácok. Hé! Ez le van zárva. Bassza meg! És ez hogy? Ez fény nélkül hogy? Nincsen eleve. Itt nem tudunk tovább menni. Na jó. Van flare gununk. Jó. És ide is van flare gununk amúgy. Hogy a flare gun az nem hat rá erre a szarra. Csak a zseblámpa, mi? Hányan vannak ezek még? Ha lassan megyünk, kiderül melyik az igazi. Fasz. Az például igen az. Bassz meg. Nem ezt akartam használni, de mégis ez is működött. Bassza meg. I'm drowning. Elem végre. Hát ez hihetetlen. Erre tovább. Most kell bemennünk a moziba. Jöttél? Körbenézek már, hát találunk valamilyen nyersanyagot, mert most már nagyon kezdünk kifogyni. Na, elmész a picsába, nem my story. No. Az mi a fasz jön? Telefon. Meg. Itt van valami. Van egy stash. Valahol erre. És nem stash. Fel a létrán.
Húha. Itt a jöttő. Ne csináljátok, hogy nincs semmi itt. Lehetetlen, hogy ezért jöttem fel. Ezért jöttem ide fel. Semmi nincs itt. Valamit... Lehet, ott bent van. Lehet, itt van valami. Oh. Flashbang. Nagyon jó. Flare, az is kell. Lőszer. Painkillerem sincs. Mi csóró vagyok én, baszki. Jó, hogy itt életben vagyunk. Azért itt nem állt meg olyan nagyon minket loottal a játék. Vagy én voltam balfasz. Azt valaki leírta a botba. Olvastam, hogy a Quantum Break-es csávó szobájában hol lett volna a loot. Sorry. Tényleg lett volna loot. Jó szórakozást a filmhez, uram. The cinema lobby was a gateway to other realities on the silver screen. I could set a scene here. Itt be tudunk állítani egy színt. Na várjatok, hol van a másik része ennek a bogyónak? Nézzük már körül, mielőtt itt átváltjuk a színt, nem? Itt a konyha mögött van egy öltöző. Pizza, basszus, de ennék egy pizzát. Véletlen lenne? Mik ezek a szellemeket? Ezek árnyak. Mi az, hogy álmodja? Nem, ezek árny emberek. Hopp, map. Yes. Úristen, nagyon sok loot. Nem tudom, hogy honnan. Fentről. Már látom. Ja, hogy fentről kell így megnézzem. Ja, jó. Did I stop writing at some point? I can't stop. There's too much at stake. I felt like I'd been on this case looking for the cult of the word for a lifetime or more. Egész életemben ezt a rohadt szektát kereste. They would surface from the dark with their depraved acts of violence and fade back into the night, leaving behind bloody crime scenes and clues heavy with obscure meanings that led nowhere. Arriving at the cinema, I felt a monumental, terrifying revelation trembling before me. De mit látott? Open its jaws and swallow me whole. This place had significance to the cult. Valami nagyon There was something to use there. Valami nagyon-nagyon komoly dolog van itt, ami a szektával kapcsolatos. Mert Alex kész is érezte, hogy megérkezett, és így érezte, hogy valami nagyon-nagyon nincs itt rendben. Akkor a plotboardon most... I needed a new draft of the story. One that would get me ahead. Át kell írjuk. Ó! Mennyivel jobban néz ki? Például van itt egy véres cső, meg sok-sok vér. Erről van szó. Valami történik. The first step toward the murder site. I was making progress. Someone had barricaded themselves in the room. Igen, ott valaki be... Jól láttad.
Mennyi minden van itt. Azt nézd meg, loot! Mennyi loot. Vegyed fel az összeset. Inventory full. Bassza meg. Nem baj, nem baj. Találtunk lootot, az mindenképp jó. Valaki ide bebarikádozta magát? Hát nagyon, tényleg úgy néz ki. Szia, Ili. Nem. Hát majdnem összejött. Figyelj, 50-50 volt, hogy eltalálod. De most nem jött össze. Legközelebb. Loot, loot, loot. Milyen loot? Loot. Nagyon sok lőszert adjál ide. Ide apának. I was missing something. Valami hiányzott. És mégis mi? Mi hiányzott neki? Azt mondja, hiányzott neki valami. Ezt nem értem. Át kéne menjünk a másik? Dimenzióba? I needed a new draft of the story. One that would get me ahead of Scratch. Várjatok, lehet, hogy át kell előbb tényleg menjünk. Ide, és itt. Megírni. My writing was affecting reality. Aha. Do you a lot of good to talk, buddy. Szétvert valakit Casey, nem? It was an initiation ceremony. Nem. Or so we made our new members believe. Two of New York's finest. Ja, akkor ez egy a szektából. Favors to earn their place among us. We had something special waiting for them. And something very special for you. Hé, ez nem olyan, mint... Who's your leader? Alan Wake? Scratch? Zane? Give me a name! Ki hallgat itt valakit? You will meet him soon enough. Nem sokára találkozol úgyis vele. No end to the corruption. It fit the genre, so I'd use it. Király. Király, akkor most visszaérjük a lobbit. Azt a kurva élet, kicsit szektásabb lett itt a hangulat. Menjünk tovább szerintem. Azt nézzük, vannak nyilak. Itt... Mennyi nyíl van itt? Még nem kell kimenjünk. Hát de... Mit hagyunk ki? Aha, ezt. Ez már a Cult of the Lamb. Tree. Na, is tudom, miről beszélek. Theater Hall. Itt tudjuk változtatni a sztorit. És a... Aha, ott van valami. Annak kéne megtaláljuk a másik részét, de szerintem valószínűleg úgy lehet, hogyha
Megváltoztatjuk a területet. Nem, innen. Nézzük csak. Urban legends circling Thomas Zane were a bottomless rabbit hole. I'd done some digging. To film freaks, he was a mythic auteur in the art house cinema, a rising star coming to America from Finland. But he only created one film, Tom the Poet, before he went missing, mirroring the vanishing of the main character in the movie, played by himself. The biggest mystery. Úristen, ő volt a főszereplő a saját filmjében. An early work made in Finland, Nightless Night, rumored to have mystic properties. Some claimed it was a snuff film, that the ritual murder in the film was an actual murder. There were no known surviving copies, but the cult chased it as if it were their unholy grail, just like Wake's books were. Szóval az a lényeg, hogy ez az egyetlen filmje volt neki, ez a Poet, Zane the mi volt a címe? Basszus, hihetetlen, ilyen szar a memóriám, na mindegy. Szóval amit mondott is a gondnak nekünk, és kiderült, hogy volt egy másik film, amit még Finnországban írt, Thomas, a Jöttön, ugye a Nightless Night, ami viszont az van, hogy valami nagyon érdekes tulajdonságokkal rendelkezett, és sokan úgy hivatkoztak rá, hogy valami snuff film, mert volt benne egy feláldozás, egy emberi áldozat, és azt mondják, hogy ez valóban megtörtént. Ez az egész dolog. A kurva! Te szemétfos! Alan Wake. Akkor lehet, hogy tovább kell írjuk a sztorit? The scene changed with the story. Itt is volt van valami sztori. Akkor itt volt Casey ebben a moziban, és kihallgatott az embereket. Pretending to be a secret society. Maybe it is you who's playing a role, Mr. Casey. A role carefully laid out for you. A puppet blindly performing the ritual steps for the glory of the cult. Huh? What the fuck have you been smoking? Nightless Night. A clip of the lost film survived. You will see, Mr. Casey. In the Nightless Night, you will finally see. Nightless Night was Zane's film. It played a role in this story. Find the way into the projection booth. Ez hol is van az? Egyre feljebb. Hát errefele nem tudunk felmenni. De az biztos, hogy elvileg létezik egy klip ebből a filmből. És azt akarják, hogy Casey lássa. És Alex van benne. Mi a fasz? És ott van Thomas Zane. Zane's lamp on the screen had no light. I could transfer the light in my lamp to his.
The light of the lamp shone out of the screen and revealed the door. Átraktam a fényt. Nézzétek már a filmre. Bassza meg a kurva élet. Semmi baj. De... És itt valami van. I was back out into the night. In the night. The seedy alley away from prying eyes was a good scene for dark deeds. De mi a fasz? Ez amúgy mennyire jól nézett már ki, nem? Hogy így átadtam a fényt. Quick save. Out in the night. Mi van itt? Táska, loot, flashbang, inventory full. Valamit ki kell vegyünk most már, valamiből sok van, de miből? De nincs is olyan sok cuccunk. Kurvára kéne valami upgrade. Akkora béna vagyok, nem talán meg az upgrade-eket amúgy. Nyugodtan mondhatjátok, ha igen, de amúgy valószínűleg így van. Jaj. Ja, sikerül. Van egy shoebox. Nézzük. Mit tudnánk kirakni, ami nem kell? Nem kell ennyi flare. Move. Jó. Nekem is nagyon tetszik a játék, srácok, nem vagytok egyedül. Flashbackünk legyen, szerintem az kurva jól jön. Még nem használom amúgy nagyon, de se lehet tudni. Mi a fasz? Azt hiszem hirtelen gyereksírás. Ezek a graffitik, hogy Alice... I should use the plotboard to keep building the story. Oké. Használjuk. Van itt valami sztori? Jöttön. In the city trapped in eternal night, they watch the film where the night never arrives, where the night hides in your mind. Azt hiszem, hogy le kell így csúszunk. De nagyon jók a fények, azt aláírom, csak most nem tudom, mit kéne csináljunk. Wake. Erre tovább? Aha, itt egy ajtó. Zárva van. Go to the roof and find where someone fell. Amúgy hallottam valami zuhanást. Someone had fallen to their death from the rooftop. Látjátok már, itt meg van egy sztori. Mi a fasz? Szerintem azt majd fentről kéne. De hol találom meg a... Wow! Feljáratot, azt nézem. Hogy megyek fel? Most itt van az ajtó. Srácok, jó éjszakát, aki megy. Teljesen meg tudok érteni titeket. Én egyszer nem tudom most abba hagyni. Ezt a részt mindenképpen meg akarom ma csinálni. Filóztál ezzel? Ne idegesítsetek! Nem már, ez valami puzzle? És nem állok készen puzzle-ökre. De hogy jutok fel a kurva tetőre? I had to figure this out on the plotboard. Azt mondod, a plotboard itt lesz?
Hoppá. The police car felt important to the story. I was close to finding the solution. Aha. Várjátok, itt van valami plusz sztori. Think they're gonna want us to, like, cut off a finger or something for this initiation, do you? Nah, I'm sure we'll just chant some ceremonial stuff. Nothing to it. Ez mi? Benne voltak a rendőrök is a szektában? We paid our dues, made plenty of their problems disappear, dumped all those nobodies down that chute. What we did or didn't do, it's all behind us now. We're going straight to the top, partner. Yeah, like we died and went to heaven. Hé, ez a két rendőr volt, nem Mulligan volt, meg Thornton. Nem? De lehet, hogy csak én beszélem már be magamnak, de olyan volt, mintha ők dumáltak volna. Hogy így jutnak feljebb a ranglétrán. Az biztos, hogy most van egy fényünk. Szóval valószínűleg valamelyik másik plotboardon tudunk valamit módosítani. De mit? Hát, nem itt, nem. Mi a szar lehet? De errefele meg miért nem láttam? Akkor nem ez az. Nem. De itt sehol nem lehet fényt használni. Nem láttam sehol. Nem. Nem is tudunk visszamenni. Itt ugye nincs másik út. Nincs. Ez ennyi. Baszki, de valamiért ezt a rendőrkocsiból elszoppantottuk. Nem értem. De most már látom, hogy miért szarakodott itt valaki fél órán keresztül. Meg tudom érteni. Csak azt nem tudom megérteni, hogy miért nem tudunk valamit, bármit módosítani itt. Ha már van nálunk egy kis fény. Még itt se tudunk. Nem. Fuck. Futszökö. Tudom, hogy változik-e bármi. Nem. Ha tudjátok a megoldást nyugodtan, mert most már kezdem túl sok időt elcseszni itt.
Hogy mi? Ó! Menjetek már a picsába, hát ezt nem hiszem el. Straight to the top. The dirty cops looked down on the city. Their city. They had committed repulsive deeds to get there. They told themselves it was worth it. Ez egy szemétség volt amúgy. De tetszett amúgy. Tetszett. Van egy kis hangeffekt és az segített amúgy. Wake. Ez nem kell. Annyi loot, most már ezek annyi loot van, mint a kurva élet. Végtelen loot. Ez izé. Ez a Quantum Break-es csávó. Várj, menjünk ide vissza, lehet itt van. Nem, nincs itt. A sheriff, ja. Őt hívom Quantum Break-es csávónak. Jaj, igazatok van, mert így meg nem látszik a izé. De pont jó helyen vagyok, ilyen van. Don't fucking move. De hogyha a fasz, mármint bocsánat. Fucking move, or I'll blow you away. You got me, Mr. Casey. I'm all yours. Go ahead. Ask that burning question in your mind. How did you do it? How did you get me into that film clip without my remembering it? Hogy vagyok benne abban a filmben, hogy nem emlékszem rá. Damn it! You've seen the film? Good, good. Now you're ready to meet the Grandmaster. He's waiting for you in the projection booth where everything will be revealed, where he will project a new reality onto this one. And now, Mr. Casey, I've played my part to the end. No! Leugrott. Bastard! Why did he jump? The projection booth. Was that where I'd find the murder site? Gyorsan át kell váltsunk. Hát ez... nem túl kellemes. Ez nem túl kellemes. Nem sok fény van. Nem értem, hogy van zárva amúgy, de mindegy. Alan, wake. I'm lost. Ezek a teleportálások?
Basz meg! Viszlát! Aha, plotot kell váltsunk, mert szerintem itt nincs. Igen, várjatok. Amúgy nincs ajtó. Várjatok, Grandmaster. Aha, most be tudunk ide ugrani. Basz meg! Fuck off! Ez Mr. Scratch volt. Nem tudunk beugrani. Úristen, mi a fasz? Úristen, mennyien vannak itt? Viszlát! Ez hihetetlen. Nagyon nagy a baj. Azt kell mondjam, hogy itt van ez az ajtó. Bazd meg. Azt a kurva életbe. Nagyon nagy a baj. Hihetetlen. És itt a Grandmaster? Vagy hol fogom vele találkozni? Szerintem át kell váltsunk. Plotot kell váltsunk. A kurva életbe. Van baj. Az mi? Bement azon az ajtón. Biztos, hogy követnünk kell. Tuti. I found myself in a maze of film equipment. There had to be a way to the projection booth from here. Kibaszott izét kerestük. I wasn't alone. Ó, de jó, hogy nem vagyunk egyedül. Ennek úgy örülök, mama. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. The grand master my ass. You're a clown in a mask. Nagy itt a baj. Srácok, nagyon nagy itt a baj. Hát itt is van. Ezt kerestük, a projection booth, nem? Most én vagyok hülye, nem ezt kerestük? Ó, bassza meg, ez egy kibaszott loop. Ez már megint egy kibaszott loop. I was back where I started. A loop within a loop. I had to keep going. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. Who was it? Who said that? The grand master my ass.
You're a clown in a mask. I'm not the one wearing a mask here, you moron. Most megint. Casey in the story was losing it. I wasn't far behind. The Casey in the story was losing it. Ja, hogy teljesen... Ja, értem, hogy mire gondolt. Aha, zárva. Szóval az volt, hogy teljesen kezd becsavarodni Casey. De gondolom attól, hogy kiakadt, hogy látta magát egy ilyen snuff filmben. És rohadtul nem emlékezett arra, hogy mi a fasz van. Zárva. Zárva. Ajaj. Itt be fogok fosni. Itt valaki tényleg van. De minden zárva. Ott egy új ajtó. Ez eddig nem volt itt. És ez mi? Ja, nem, semmi. I was back at the beginning again. I had to keep going. Find a way to the murder site. I'm here, you son Hello? of a bitch. Hey! Show yourself. Who was that? Who said that? That's a real clever trick, asshole. But I saw someone. You can run, but you can't hide. You're grand master in my hand. Kopogtak mögöttünk. És ott volt Casey. I'm not the one wearing a mask here, you moron. Why don't you come here and say that to my face, buddy? Then we'll see who's the moron. Ez Alex amúgy, aki ordibál. Az még... Itt lépked valaki, kurva para. És itt egy ajtó, ami nem ajtó. És ott egy új exit. Mi a fasz történik itt? Mi a fasz történik? Valamit mindig elbasz, azt mondja. Valami kimarad. Mi a szar? Nem, erre nem. Akkor az van szerintem, hogy attól függ, hogy hol megyünk, úgy fog megjelenni az ajtó. Aha. Például így. I was back at the beginning again. I had to keep going. Find a way to the murder site. I'm here, you son of a bitch. Show yourself. Shut up. Shut up. Shut up. Ott van Alex. Casey. Who's there? Get all you. Look, you got the wrong guy. I'm not Alex Casey. I only play him in the movies. He's just a fictional character. What's going on here? Me? You don't have to kill me. You don't have to go get that knife and stab me. You can just give up and go back. Forget about the ritual sacrifice to open the way forward. Azt mondja nekünk, hogy ő nem Alex Casey, hanem aki az az ember, aki Alex Casey-t játsza, és hogy nem kéne megöljük ahhoz, hogy tovább jussunk. Mert állítólag azzal a késsel, ami ott lebeg a Rhythm Game felett, azzal kéne őt megöljük, hogy tovább jussunk. The ritual sacrifice to open the way. No. Az nem áll. Don't do it. You don't have to become a monster. Just leave the knife where it is. Oh no. Oh no, you don't. You'll be sorry. Elszaladt. Elszaladt.
Konkrétan elszaladt a picsába. Ajaj. Egy újabb bejátszás. Egy újabb overlap. I was getting close. Welcome, Alex Casey. Üdv, Alex Casey. Ez a Master? You've played your role perfectly. Everything out of your mouth is a damn lie. The only place any of this makes any sense is in your psychotic brain. As a fictional character in a story, you fulfilled your purpose. You brought the writer of the story here. You can go now, Casey. No, I'm not going anywhere before I get some answers. How was I in that movie? Aha, azért akadt ki, mert benne van abban a rohadt filmben. Who the fuck are you? Who the fuck am I? No! And welcome to you, Alan Wake. Üdv, Alan Wake. This is the ritual to lead you on. We are just one step away from your final destination, Mr. Wake. But first... Azt mondja, ez a rituálé kell ahhoz, hogy tovább haladjunk. Már csak egy lépés hiányzik ahhoz. Most külön hozzánk beszél, és Caseynek meg azt mondta, hogy köszi szépen, Casey, hogy itt vagy, és elhoztad az írót nekem, arra volt szükség, viszlát. Casey meg teljesen kiakadt, hogy mi a fasz keresett abba a filmbe. Here is an unanswered mystery for you. A Casey kitalált karakter volt. And you assumed his role as the detective. Are you now fictional too? És hogyha Casey kitalált karakter volt, és azt hittük róla, hogy ő nyomozó, akkor vajon mi is kitalált karakterek vagyunk? Whose story are you living? Kinek a sztoriában élünk? Coming too close for comfort. Ez... Not a separate layer, but mingling with my own reality in the dark place. Nagyon jogos kérdés. Wait. Dead end. Hopp, egy dead. Can't be right. Did I miss something? Valamit elbasztunk. Fú, de elbaszott ez az egész. Ez még a kibaszott vidám park. Látom. Ó, baszki, hogy néz ez ki? Itt van a murder site. The mask was the key. A maszk volt a kulcs. Ez a maszk volt ott, emlékeztek Ez a maszk volt a kútnál, ami hirtelen megjelent. Ez kellett Szagának. This is how I could help her. Saga Anderson, listen. I've been tricked. Scratch wrote return. Ezt is hallottuk. I tried to fix the story, but he stopped me before I reached the end. He has it now. It's the key to escape. What do you mean, escape? Wait, Scratch. I need to stop him. I need to stop him before he gets out. He's after Alice. I'm still trapped, but I'm making progress. I wrote you in to be the story's hero. Scratch made a horror story. I need to match the genre. It has to be dark, but the hero can break through, save her family, save us all. Save her family? Itt jön rá. Yes, whatever you're doing, it's working. You just need to keep going. Most jött rám. Ugye itt jött rá, hogy beleírta őt, meg az egész családját ebbe a sztoriba. I was closer now. Ez mi? Closer than ever before. But there was no time to lose. Everything was hanging in the balance. I could still lose it all. Parliament Tower. I had to make it work this time. I could stop Scratch, get the manuscript, fix its ending. Irány a Parliament Tower. Hú.